Sziasztok, Titanilla vagyok, ő pedig itt segítőtársam, Ankarsrum. Ma összetörjük minden háziasszony rémálmát és lerántjuk a leplet egy hamis városi legendáról. Nevezetesen elkészítjük az egyszerű brióst. Nyilván mindenki evett már brióst, kicsi korában, tinédzser korában, a menzán, egy kis karamellás tejjel, aztán később vett a pékségben, de elárulok egy titkot, az otthon készíthető változat sokkal finomabb, mint amit a különböző pékségekben vásároltok. És nem utolsó sorban mindenfélével fel lehet tuningolni, az aszal gyümölcsöktől elkezdve a magokon keresztül a különböző fűszerekig, és aztán pedig gyönyörűen lehet díszíteni. Mindenhol megállja a helyét egy délutáni teázáson, egy vacsorán és reggelinek, meg aztán eszméletlenül fullos. Azt is megmutatom ma nektek mindezek után, hogy ezt az egyébként rettegett péksüteményt hogyan tudjuk otthon borzasztó gyorsan elkészíteni ezzel a kis ügyes Ankarsrum robotgéppel. Az alapdarabokat fogom használni, ezzel fogom keverni. A keverőt csak szimplán behelyezem, hozzáállítom a tál széléhez, nem húzom meg a kart, mert a tészta fogja majd nyomogatni a keverőt kifele, tehát fontos, hogy tudja a keverő dolgozni a tésztát. Ez így szépen hozzáilleszkedik a tál széléhez, ez pedig itt a lapát, ami a tésztát nem engedi rátapadni az edényfalára. Semmi más nem kell csinálni, mint mondtam, nagyon egyszerű lesz, mint összedobálni a hozzávalókat. Ez nem más, mint 190 g vagy egy nagy bögre liszt. Bele. 3 evőkanál tej, van egy ilyen szuper kis mérőkém. 2 és 3, hú, de kicentiztem. 1 teáskanál só. A mamám azt mondta volna, hogy egy nagy csipet. 2 teáskanál, vagy 1 evőkanál cukor. A szárított élesztőből pedig 4 g, vagy 1 teáskanál, ez nagyjából ugyanazt a mennyiséget fogja kiadni, és legvégül pedig 3 darab egész tojás, mindenféle kevergetés, meg minden nélkül. Na most, semmi más nem következik, mint Ankarsrum helyettünk elvégzi a kemény és nehéz munkát. Be fogom indítani, és 3 percig a legalacsonyabb fokozaton fogom keverni. Három perc legalacsonyabb fokozaton történő keverés után közepesre kell állítani az erősséget, és további 3 percig kell keverni. Ezt követően pedig egyesével fokozatosan kell adagolni a vajkockákat úgy, hogy a következő kockányit csak akkor dobhatjuk a keverőtálba, ha az előző már megfelelően elkeveredett. A legvégén egy fényes és kicsit ragadós tésztát kell kapnunk, amennyiben úgy látjuk, hogy egy pici liszt vagy vaj még szükséges, természetesen azt pótolhatjuk. Ezt követően pedig semmi más nem csinálunk vele, mint rátesszük az Ankarsrum tetejét, és behelyezzük a hűtőbe 1 óráig pihenni. Eljött tehát a nagy pillanat, itt az idő, hogy ne csak az Ankarsrum robotgép dolgozzon, hanem én is hozzáérjek a tésztához, ami szépen megkelt. Lisztezett deszkán fogom egy kicsit átgyúrni, kinyújtani. Ahogy a Ankarsrum receptkönyv mondja, most egy kicsit ki kell belőle nyomogatni a levegőt. Kicsit kinyújtom, nem nagyon, olyan 2,5 cm vastagra körülbelül. Összehajtom úgy, hogy az egyik végét és a másik végét középre, és aztán újra meghajtom, és ezt a folyamatot, tehát a kétszeres behajtást még egyszer megismétlem, és egy picit belisztezem, visszateszem a helyére,
és további 1 óráig fogom kereszteni. Fedő, és megy vissza a hűtőbe. Az a jó hír, hogy gyönyörűen megkelt a tészta. Itt az idő, hogy briósokat készítsünk belőle. Ismét a receptkönyv szerint ki kell belőle nyomni a levegőt, azaz átgyúrni. Az átgyúrás után pedig darabokra vágom, úgyhogy én ezt az alap briós formát fogom elkészíteni. Számomra ez a legegyszerűbb. Téglalap alakúra nyújtom nagyjából, hogy körülbelül egyforma darabok legyenek, és szétvagdosom. A levágott darabokat szintén a lisztezett deszkán gyönyörű kis körré, gombóckává formáljuk, és utána készülhet belőle a briós formához a vékony henger gyúrása. A receptkönyv szerint 2,5 cm széles kis hengert kell gyártani, és én most az eredeti csigaformájú brióst fogom elkészíteni, úgy, hogy a feltekerést követően a végét itt átdugom, ezzel is biztosítva, hogy a briós sütés közben se jöjjön szét. – 225 fokra melegítem elő a sütőt. Nincs más hátra, mint a szépen előkészített brióskáimat egy vajjal kikent sütőpapíron, tepsiben megsüssem. A vaj meg a sütőpapír egyébként együtt kicsit túlzásnak tűnhet, de itt én igazából már nem azért kenem le vajjal, hogy ne ragadjon hozzá, sokkal inkább azért, hogy még egy kicsit plusz vajas ízt adjak hozzá. Ha kikentem, akkor belehelyezem a briósokat, és nem tudom, hogy mennyire legyek nagyra vágyó, mennyire messze helyezzem el őket egymástól, mekkorák lesznek majd a végén. A tetejét tojássárgájával, amit felvertem, fogom megkenni, és a leges legvégén egy icipici cukrot fogok majd rászórni mindegyikre, csak nagyon picit, hogy egy picit karamellizálódjon a tetején. Mint mondtam, simán lehet ízesíteni ezeket a briósokat mindenfélével. A tetejére szórhatunk például mákszemeket, lemmagot, fűszerezhetjük, kardamonnal, fahéjjal, szóval 1000 meg egyféle brióst készíthetünk. És hát ugye mondanom sem kell, hogy az ankarsrúmmal ez, ahogy láttátok nekem, effektíve munkával körülbelül 2x15 percet jelentett. Elkészült a briós, nincs más hátra, mint hogy ezeket a gyönyörű kis briósokat behelyezzem ide a sütőbe. Felmelegítettük a sütőt 225 fokra, betettük a briósainkat, és ahogy bekerült a sütemény, egyből le kell venni a sütő hőmérsékletét 175 fokra, és így sütni további 40 percig, egészen addig, míg szép aranybarnára nem sülnek. Elkészültek ezek a gyönyörű szép briósok. A kedvencem nekem igazából az eredeti formájú. Mindegyik nagyon szép lett, de azért ez mégiscsak olyan igazi. És bár nem szabad melegen kell tésztát enni, de nem létezhet anélkül friss briós, hogy én bele ne ennék. Tökéletesen átsül. Nagyon finom. Egy kis friss vajjal, jeges kávé. Süssetek ti is brióst, kommentáljatok a videóm alá. Ha esetleg készítettetek, osszatok meg velem különleges formákat, és hogyha van bármi kérdésetek, várom sok szeretettel. Köszönöm, hogy megnéztetek és velem tartottatok. Sziasztok!